Köszöntök mindenkit a Tudatos Cégvezetés podcastben. Igazából most készültünk egy több részes előadás sorozattal, aminek ez az első epizódja. Most a körünkben üdvözölhetjük Sándor Zsuzsi asztrológust, Palánkai Gábor üzleti mentort, és jó magamat, Dobrocsi Beát, holisztikus énterapeutát. Hogy miért is vagyunk most itt, igazából miért vagyunk itt? Azért jöttünk most itt össze, hogy arról beszélgessünk, hogy fér össze egy asztalnál a spirituális tudatosság, a racionalitás, a logika, az üzletvezetés. Ezt a két egymástól nagyon eltérő szegmenst hogy lehet élni, működtetni harmóniában, egységben. Köszönöm. Csatlakozom. Jó, alapvetően ugye ennek a brandnek az életre hívása az azért volt, hogy megmutassuk ténylegesen, hogy a spiritualitás és az üzleti élet az hogyan fér meg egymással. Mert hogy én is gyakran kaptam azt a kérdést, hogy egyébként az így hogy összeegyeztethető, mert ugye a spiritualitás az egy nagyon megfoghatatlan dolog. Vagy hát lehet, hogy nem is az a jó kifejezés, hogy megfoghatatlan, de kevésbé racionális és számszerűsíthető, míg az üzlet az pedig pont az ellenkezője. És lehet, hogy ezért fér meg egymás mellett ez a két dolog ilyen jól, mert hogy kiegészítik egymást. Ezt úgy gondolom, hogy van egy látható, meg egy kevésbé látható világ. Tehát a látható az, ami megfogható, ugye az a fizikai valóság, ami számszerűsíthető, ami felmérhető, ami hát minden, ami számok, tények, adatok, mértékegységek, és hát azért ezen kívül van egy csomó egyéb dolog. Tehát amiket nevezhetünk véletleneknek, de hát ugye tudjuk, hogy azok nincsenek. Nevezhetjük őket a nem látható világnak, és azt gondolom, hogy a kettő együtt képez egy egységet. És amikor az ember erre így rájön, akkor rásütnek különböző plecsniket, meg pecséteket, hogy jaj, na ez a spirituális, meg na most akkor zümmögni fog nem sokára. De én azt gondolom, hogy ahhoz, hogy jobban megértsük önmagunkat és önmagunk keresztül az egész világot, ez szükséges egy másik nézőpont. És én azt látom, hogy igazából mind a kettő ugyanarról szól, tehát az egyik kedvenc hasonlatom az, hogy ez a két világ ugyanarról beszél, csak más megfogalmazásban és más dolgokban. Tehát ugyanúgy, mint amikor egy autót felülről nézünk, vagy oldalról. Tehát ha felülről nézed, akkor azt mondod, hogy hát ez szinte majdnem egy összefüggő fémkupac, mint egy némi üveggel. Oldalról meg azt mondja, hogy hülye vagy, hát ezen két kerék van. Közben próbáljuk a fejünkbe bele, nem ez egy négykerekű, van egy csomó üveg benne, de hát fölülről az alig látszódik, oldalról is csak két kerék látszódik. Mégis ugyanarról beszélnek. Magyarán a nézőpontokról beszélsz most, és a nézőpontok nagyon-nagyon szerves részét képzik a tudatos és spirituális életnek. Abszolút. Mert a nézőpontok azok, amik által önmagunkhoz is közelebb tudunk kerülni, illetőlegesen az életünknek a feladatait hatékonyan tudjuk megoldani, hogyha minél több nézőpontból vizsgáljuk a saját tudatunkat, lelkünket, személyiségünket. És egy picit oda visszatolnék, hogy nem fér meg együtt tehát hogy fér meg együtt ez a két dolog, és hogy az üzletet a számok alkotják meg a racionalitást, de kérdezem én, hogy lehet egy vállalkozást lélek nélkül csinálni. És itt van az valódi kapcsolódás szerintem, hogy minden vállalkozásban benne van a vezetőnek a lelke. Sokszor az egész élete, sokszor több is, mint a lelke. És erről ti tudtok beszélni inkább. Az biztos, de hogy most hallgattalak titeket, akkor igazából most a fejemben így előállt, hogy mi is lesz ennek a több részes sorozatnak a célja, hogy lebontsuk azt a sztereotípiát, amit a spiritualitás köré építettünk, vagy építettek, és igazából közelebb hozzuk ezt, hogy hogyan lehet a mindennapjainkban is valóban használható eszközökkel és valóban használható információt
áramlással, nézőpontokkal közelíteni a két dolgot egymáshoz. Szóval szerintem ezt kijelenthetjük, hogy legyen ez a célja ennek a sorozatnak, hogy a végére eljutunk odáig talán, hogy ezeket a sztereotípiákat megdöntsük, ami a spiritualitás körül van. Parádés. Itt azzal tudok erre fűzni gondolatmenetben, pont idefele beszélgettük Beussal, hogy mostanában nagyon sokszor belefutott olyan szituációkba, hogy lemondanak megbeszéléseket konkrétan, vagy megbeszélt programokat a program előtt nem sokkal, és vagy előre egyeztetett témákban nagyon nagy változások történnek. Ültünk az autóba, és ránéztem, és mondom, igen, halak Merkur van. Én ezt asztrológiailag ezzel tudom definiálni, hogy az a bolygó, amelyik a kommunikációért és az információ áramlásért felelős, most éppen egy olyan elveszett világban van, úgymond a halak világában, ami a határ nélküliség, csak a szeretet úszkál a halak csillagkép területén. Semmi konkrétum, semmi határjelölés, semmi pontosság, random, dobálózik ott a halaknak a hullámán a racionalitást és logikát igénylő Merkur, és ez így képződik le a mindennapokban. Úgyhogy ő jön ezzel, én jövök ezzel, és itt tud találkozni, ugye ez a két dolog, és amikor találkoztunk erre, te is ráfűztél meg valamit, de elfelejtettem, hogy mit volt. Az, hogy lemondtam a holnapi konzultációnkat. Igen, ő volt a galán. Én voltam, igen. Hát én azt gondolom, hogy ugye mivel nincsenek véletlenek, ezért vannak olyan időszakok, amikor nem kell valakivel találkozunk, vagy nem akkor kell, vagy nem vele kell találkozni. Igen, és igazából, hogyha ezeket így tudatosítjuk magunkban, hogy lehet, hogy az egónk, meg az elképzelésünk az nem teljesen ezt szeretné, mert már pedig én elterveztem, hogy ez így lesz. Hogyha ezt így elfogadjuk, hogy ez valami jobb érdekében talán nem úgy van, még hogyha ebben az adott pillanatban nem is úgy éljük meg, akkor szerintem sokkal kevesebb stresszel jár. Tehát, hogy én mondjuk nagyon-nagyon pozitív hatásként azt tudom kiemelni az én spiritualitásommal, hogy a stresszt sokkal-sokkal jobban kezelem, legalábbis én azt hiszem. Aztán néha ez... Azért kérdezzük meg a körülötted állókat, vagy levőket is. Hogy gondoljátok, jobban kezelem a stresszt? Én már abba az életet annak a fázisába ismertelek meg, ugye, amikor már tudatosan éltél, tehát nem tudom, hogy milyen voltál előtte, hogy mennyire volt. Most is temperamentumos vagy, de békésen temperamentumos, az egy másik kérdés. Nem agresszív módon, és nem ilyen egókitörésekbe robbanó módon, de nem tudom, hogy milyen voltál előtte, és majd az egóról beszéljünk, mert az Gábornak egy kedvenc témája. Az nagyon mintha rólam beszélnél. És nagyon fontos az egó, tehát egó nélkül nem lehet élni, csak hogy a potméter hol van tekergetve az egónál, az egy másik kérdés. És hogy a többiek is túléljék ezt az egót. Szóval a tudatosság, a spiritualitás abban tud segíteni, hogyha az okokozati folyamatokat nézzük, hogy békésebben tudjuk venni az akadályokat, amik a hétköznapokban történnek. A nincs véletlenek elvén működtetve a dolgokat. És ezeket vegyük észre. Ha belegondoltak, ez egy másik nézőpont, tehát visszakanyarodhatunk megint ugye erre a kis felfűzött gondolat folyamatnak az elejére, hogy az is egy másik nézőpont, és ez egy döntés, hogy te hogy és mint csinálod. Tehát mondhatod azt, hogy oké, lemondták a konzultációt, a rohadt életben pedig mindenki volt számol, be volt tervezve, stb. Vagy a másik az, hogy hát most akkor inkább valami mást kellene csinálnom, sokkal hasznosabb dolgot tehetek a saját életemben, a saját életemmel. Ugye most nekem az elkövetkezendő heteim azok, meg hát az elmúlt heteim is, ugye most tök mindegy, hogy hol van a Merkur, éppen mibe, de nagy őrültek háza volt. És igazából egy csomó olyan dologgal elmaradtam, viszont ugye a saját cégemben fontos, hiszen ugye nem elég ugye csak a cégben működtetni a dolgokat. Szívesen. Még várja, még így köszönet, ügyes. De a lényeg az, hogy most lesz időm ugye dolgozni a cégemen, mert ez is egy döntés, hogy mit és hogy csinálok, és hát na mindegy, szóval így összefoglalva ez egy döntés. Az is döntés, hogy valami felhúzom magam, vagy nem húzom fel magam. És ugye itt megint
kanyarodhatunk ugye az általad felvetett dolgokhoz, hogy az ego. Tehát az ego is nagyon sokszor csak döntéseken múlik, hogy mit és hogy fogadok, mit hova rakok el magamba. Majdnem káromkodtam egyet, tudom, hogy ez nem annyira optimális. Egy ilyen gyönyörű környezetben, ilyen komoly és gyönyörű hölgyek körében. Gábor, ne nekünk, mi is ebből élünk. Szóval te döntötted el, hogy az most éppen kurva anyádazol, mit én vörös fejjel, hogy bassza meg az, akire én gondolok, vagy pedig azt mondta, hogy jó, megrántod a vállad, és akkor mást és máshogy. És igazából a stressz valójában a kurva anyádozásból jön. Abból, hogy ragaszkodom saját hülyeségeimhez, ahelyett, hogy elfogadnám azokat az áramlatokat, amik az életbe visznek engem. És amikor ellene akarok úszni, akkor az szar. Tehát, hogy ha ráfekszem az áramlatra, akkor érdekes módon jönnek a dolgok, úgy magától elrendeződnek. Igen. Mi az áramlat? Én azt gondolom, hogy az egy vezettetés. Tehát én nagyon, nagyon régóta van egy ilyen fura gondolatom, hogy van valaki fölöttünk, vagy mellettünk, vagy segítőként, vagy valami egyéb, hát van, aki ezt ilyen kaporszakállóként próbálja ábrázolni, hát ugye mindenkinek meghagyom a saját hitét, de én azt gondolom, hogy kapunk egyfajta segítséget, vezettetést, feltéve, hogyha az utunkon vagyunk. És ha belegondoltak, ez is egy általán sokszor emlegetett kép, hogyha az utadon vagy, akkor mész, akkor gurulsz. Akkor minden olyan könnyű, vagy legalábbis könnyűnek tűnik neked. Mások meg csodálkoznak, hogy hú, bazd meg, ezt hogy csinálod, és hogy fú, neked mindig szerencséd. Hát persze, én vagyok Isten legszerencsésebb gyermeke, de miért? Mert nem ellenállok, hanem csak felfekszem a vízre, és hagyom, hogy vigyen. Nem küzdök, nem kapálózok, nem majd én eldöntöm, hogy én akkor ki akarok úszni a part. Nem, akkor én arra megyek, amerre a dolgok sodornak. És ez megint az, hogy nem ragaszkodom semmihez az életben. Legalábbis túlságosan nem. Mert minek? Tehát minden csak egy pillanat, amit bármikor elveszthetünk. És hogyha ragaszkodunk hozzá, akkor az annál rosszabb. Az annál rosszabb, mert annál jobban fog fájni. Persze most nem arra mondok, hogy gyerek, család, stb., hanem bármi egyéb. Tehát az ember, én azt gondolom, hogy ebben a korban már át kell fordulni egy olyan szakaszba, amikor a felhalmozott dolgokhoz már nem ragaszkodik, mert azok csak tárgyak. Még hozzáteszem, hogy 2 vállás után azért az ember hamar megtanulja ezt a leckét, hogy csak egy autóval fél ahhoz ragaszkodjon, de ahhoz se nagyon. De azt gondolom, hogy ez is egy olyan lecke volt, amit lehet dühösen kezelni, meg lehet máshogy is. Tehát. De mindenképpen le kell vonni a tanulságokat, hogy mi az, amit rosszul csinált, és mi az, amit legközelebb máshogy kellene. Jó, azért azt tudni kell, hogy azért, hogyha benne vagy nyakig, akkor nem lehet ezt, vagy legalábbis nekem még soha nem sikerült ennyire higgadtan. Néha rögtön nehéz, persze. Igen, néha nehéz úgy lereagálni. Néha meglepődöm azon, hogy utólag, hogy egyébként hogy éltem túl, vagy nem tudom, tehát hogy építsem bizonyos helyzeteket, de akkor ott ebben nem feltétlenül vagyok benne úgy, ahogy elképzeltem, hogy ha majd ilyen szituációval leszek, akkor milyen jó lesz. De egyébként így, ahogy hallgattalak, akkor a következő gondolat suhant át a fejemben, hogy az ego az a következő olyan sztereotípia, amit lehet, hogy olyan címkékkel ruházunk fel, ami azt gondolom, hogy nem méltó hozzá. Mert ugye általában annak egy nagyon negatív vetületét gondolja mindenki, mert hogyha egóból csinál valaki valamit, az önkéntelenül is azt mondjuk, hogy az nem jó. És ez szerintem nem igaz, és ez szerintem nem jó, hogy azt gondoljuk, hogy az ego nem jó. A gőg nélküli ego az, amivel én azt gondolom, hogy dolgunk van, a erőszakmentes önérvényesítés. És akkor most már át is kanyarodtunk gyorsan arra a témára, amit én azt gondolom, hogy érdemes beszélni róla, hogy hogyan kell úgy az érdekeinket képviselni, a határainkat meghúzni, az érdekeinket előtérbe helyezni, hogy nem mondják azt, hogy hű egóból, meg minden senkit nem nézve, csak a maga hasznára érje el a dolgokat az ember. Ti mivel mit tapasztaltok ezzel kapcsolatban, hogy sikerült ezt az állapotot már elérnetek? Azt hiszem, ez egy folyamatos edzés lényegében. Nagyon sok esetben már sikerül
az asszertivitás varázsát használva, erőszakmentesen és szeretettel, és itt a szeretet a fő kulcs, a szeretet pedig arról szól minden vitás, vagy minden önérvényesítő szituációban, hogy a másiknak a nézőpontját is vizsgálom. És mindamellett, hogy a másik félnek vizsgálom a nézőpontját, a saját határaimat is szeretettel és békével húzom meg. Tiszteletben tartod. Tiszteletben tartva a saját határaimat és a másik ember határát is. És lehet egyetérteni abban, hogy most valamiben nem értünk egyet. És lehet úgy is tovább menni. Lehet más a néző van. Hát ez lenne a vitakultúra alapja, de hát azért nézzünk szét, és nézzünk szembe a valósággal, a mocskos fizikai valósággal, hogy azért körülöttünk ugye sem a világ, sem a média, sem a politika nem ezt támogatja. Tehát nem a kultúrát, párbeszédet és vitakultúrát, hanem az anyázós, másik orbavágására biztató dolgot. Tehát amikor lehengereljük a másikat, legyalázzuk a másikat, szóval, tettel, stb. Tehát, hogy ez szerintem ez rohadt nehéz. De muszáj, hozzáteszem, tehát, hogy ebben nincs ellentét köztünk. Csak néha nem mindig sikerül uralkodni. Hát igen, elfogadni ennek a rohadt disznónak az, hogy kurvára nincs igaza. Nekem azzal soha nem volt problémám. Tehát, hogy mondjuk én lehet, hogy a ritka kivételek közé tartozom, és lehet, hogy nem egyből, azért ezt hozzáteszem. De azért én el szoktam ismerni azt, hogyha valakinek igaza van. Hát én is, csak el kell tenni egy-két évnek köztem. Tudod, ne vitatkozz ostoba emberrel, de nekem van igazam, rendben. Igen. Szamár is az oroszlán. Én azt gondolom, hogy azért amit te mondtál az előbb, Zsuzsi, hogy a szeretet az alapja, én inkább egy picit forgatnék rajta, mert az is fontos, én inkább azt mondom, hogy nyugalom, vagy a békesség, az, hogy az egyensúlyodban legyél, ugye önmagad egyensúlyában legyél. Ehhez persze kell szereted önmagad felé, a külvilág felé, és ebbe a külvilágba betartozik az a másik embernek látszó tárgy, aki éppen vitatkozó. De ez mindenképpen ugye fontos mind a két. A szeretetet szent. nem egy ilyen pátoszos valamiként gondoltam. Önismeret, önbecsülés, önérvényesítés, önszeretet, ezek kéz a kézben. Akkor egyetértek. Kéz a kézben egymáshoz. És hogyha te vagy én rendben vagyok önmagammal, békében vagyok önmagammal, akkor békével tudok nemet mondani, és a másik az teljesen mindegy, hogy milyen állapotban van. Nem megyek bele, mert tisztelem a saját határaimat annyira, hogy nem bántom magamat sem. Hát csak akkor tudsz békében lenni a másik, hogy önmagad is békében vagy. És hogyha nem vagy békében, akkor a másikkal sem tudsz békében lenni, vagy a külvilággal sem. Igen. Akkor jönnek ugye a feldühítenek emberek, meg ma például ugye egy irodaházban járt, tehát többe is, de az egyik irodaházba beszállt egy hölgy a liftbe, és végig egy fiatal csinos hölgy volt, szerintem 25, maximum 30 között tendelt, és végig beszélt 2 emeletet, hogy mennyire utálja a liftet. Miért nem megy gyalog? Hát ez egy jó kérdés, mert az első emeletről indultunk, én azért nem, mert éppen jött a lift, mondom, akkor nem tudtam, hogy hol lépcsőház, nem, úgy igyekszem azért gyalog járni le föl, de a lényeg az, hogy ezen hőbörgött, és mondtam neki, én persze szó se jutottam, csak mosolyogtam, és a végén mondta, hogy hát akkor kitartást és gyönyörű napot, és végre elmosolyodott. Mondom, na, akkor már 2 perc jó indulat is, vagy vidámság is, de befért az életébe, úgyhogy... Egy picit az egóra még hoznék egy témát, mert ez nagyon-nagyon ide passzol. Asztrológia megint, és milyen érdekes, hogy ez az egó most ennyire bejött ide Tehát meg könyvek szólnak róla, hogy ez ego az ellenség, meg ilyesmi, ez meg a baromság. Igen. És képzeljétek el, hogy 2024, tehát az asztrológiai új év az március végén kezdődik, ahogy a nap belép a Kós csillagkép területére, 20-a egyébként a napja, de 21-ét írnak általánosan. Ott kezdődik majd a 2024-es asztrológiai új év, és 2020... Mikor? Csak hogy vegyek pezsgőt. Március 20. Március 20. Jó, oké, köszi. És 2024 a napéve, a nap pedig az ego. És a király, stb. Így van. A király, az egyes szám,
Az én. Az én, hol vagyok én, hol vannak az egészséges én határaim, milyen egy egészséges énnel működtetett személyiség, a király és a királynő elve, a nyugodt, higgadt egó és a dőjfös egónak a vitája, úgymond, vagy megfejlődése. Akkor a kreativitás, az önbizalom, önbecsülés, önértékelés, önérvényesítés, amiket itt még mondtam az előbb, illetve egy érett ego az okosan beszél és bölcsen hallgat. Egy éretlen ego hangos és agresszív. Na, ezek a 2024-es évek alaptételei, csak ezt most ide behoztam, 20-án pezsgőpontás. Oké. És akkor igazából ugye kérdezted, hogy mikor érzi, vagy mitől érezheti magát az ember a helyén, vagy mikor érezheti úgy, hogy úgy megy az árral, flow-ban van, ugye ez mostanában nagyon trendi kifejezés. Hát, hogyha mondjuk ezeket figyelembe veszi, és tisztában van azzal, hogy mikor, mivel érdemes foglalkozni, ez mind magánéleti, mind üzleti szempontból is egy nagyon-nagyon nagy segítség, hogyha ezeket a bolygóállásokat figyeljük, vagy észrevesszük, ha már maga az is nagyon nagy segítség lehet, hogyha ennyire nem is vagyunk még tudatosak az asztrológiával kapcsolatban, hogyha észrevesszük a térben, hogy a héten már a 4. olyan alkalom van, hogy az utolsó pillanatban mondják le, akkor itt ez valami nem ellenem szól, hanem valami tőlem sokkal nagyobb. És itt tettem le az egómat, hogy ez nem ellenem van. Leteszem az egómat, és akkor megvizsgálom, hogy vajon mi lehet ennek az oka. És akkor egyből bekattam, hogy jó, hát biztos, hogy valamelyik bolygó játszik itt velünk, akkor mondjuk nekem van olyan szerencsém, hogy felhívom a Zsuzsit, és akkor megkérdezem, hogy figyelj, ez valóban így van-e? Akkor megkapom vissza, hogy igen, jól látod, és akkor megkérdezem, a következő kérdésem is, meddig fog tartani? A Gábor meg csak úszik az áramlattal. Megmondom őszintén, hogy az asztrológiát én mindig utólag nézem meg. Tehát, hogy előzetesen is, tehát, hogy én is voltam nálad, ugye céges asztrológián is hiszem, hogy egy cégnek is van születésnapja, vannak az életében sorsfordító események, fontos dátumok, stb. Tehát ugyanúgy van egy asztrológiai képlet egy cégnek, mint egy embernek. Ugyanakkor viszont én bennem, lehet, hogy még vagy már, de bennem van az, hogy nem akarom, hogy ez ilyen determináltan befolyásoljon. Egy időben egyébként, hogy ráfűzzek, én is utólag hallgattam vissza az asztrológiai elemzéseimet, aztán rájöttem, hogy amúgy miért nem előre nézem? Mert hogy ha ezeket tudom, akkor és még mindig megvan a szabad akaratod. De itt nem fogja az determinálni, hogy te hogy fogsz dönteni. Csak maximum érzelmileg nem mész bele annyira, vagy nem fogod kudarcként felvenni. Tehát, hogy értem, hogy te mit mondasz, mert nagyon sokáig így működtem én is, hogy utólag visszahallgatva, hogy miért nem tudtam ezt előre? Ja, tudtam, csak nem gondoltam. Tehát, hogy... Én azt gondolom, hogy tehát én ráfügtem ezekre a dolgokra. Tehát, hogy olyan szinten, hogy oké, akkor most ezt nem csinálhatom, stb. De hát miért ne lehet, hogy pont az a fejlődés, hogy ezt meg kell tapasztalnom, hogy ezeket a dolgokat, hát, hogy széllel szemben nem lehet. Tehát, hogy én akkor akarok az áramlattal szembezni, és amikor visszafelé hallgatom, akkor ez egy ilyen, és elsősorban ugye itt megint ugye a belenyugvás és a megnyugvás vezérelvény, hogy hogy itt megmondom, hát jó, hát akkor megpróbáltad, tehát ne csinálkozz, hogy pisis lettél, visszacsapta a szél az egészet. Tehát, hogy igazából nem dühösen és nem homlok csapkodva, hanem egyszerűen csak egy megfelelő keretek között elfogadva azt, hogy ami történt, az jó, vagy nem jó. Szereted a kihívásokat? Ja, igen, abszolút. De egyébként alapvetően értem, hogy mit mondasz, de én azt gondolom, hogy az asztrológia az nem jóslás. Tehát analógiákról beszélünk, és igazából az, hogy mi van a térben, meg az időben, és mi az, amivel érdemes foglalkozni, melyik az az életterület, amivel érdemes foglalkozni. Ez most támogatva van
ez a terület, ami mondjuk esetleg a te életedben van, vagy pedig minden bolygó azt mondja, hogy ne, várjál türelemmel. Tehát, hogyha ezeket így tudod, akkor sokkal kevesebb energiát emészt fel a mindennapi élet is. Én azt gondolom, hogy ezekre tényleg fel lehet ülni, mint egy szörfdeszkára, és akkor tényleg lehet a vízen menni. Egyetlen egy példa csak. A tavalyi év, nem is tudom, ha jól hiszem, elejére, ilyen március, április, február magasság, kurva nagy emelkedés, stb. Minden tökéletes, utadon vagy Gábris, hajrá, és most valósítsd meg, és stb. Aztán nagyjából ilyen február magasságába elkezdtük ugye némi segítséggel piszkálgatni ugye itt a tudatalatti programjaimat, ugye vírusírtás felkiáltással, és hát úgy beborultam egy fél évig, hogy az orrom alulról karcoltam a bányászbéka seggét, tehát hogy nem voltam tökéletes állapotban, ugye ez a munkában nem látszott, mert hát ugye a rutin meg az évek elvitték a dolgokat, ugye ugyanúgy voltak eredmények, sikerek, de attól függetlenül nem voltam jól. És ez most nem színjáték, ez inkább azt csinálja, hogy én csináltam a dolgot, amiért fizetnek, azt tökéletesen elláttam mindazok ellenére, hogy én azt éreztem, hogy na akkor ez a bazd meg, tehát hogy még a szar is le van szarva, és hogy reggel azért kihívás volt összeráznom magamat, felvennem ugye az ünneplő melegítőmet, és elindulni munkába. És most már jobban vagy? Abszolút. Tehát ez egy időszak volt, rengeteget voltam magamban, tehát ez a bámultam magam elé idézve, tehát nem az apátia kategória, tehát nem azért, nem az a szint volt, hogy még a mi az a csuklómat se akartam elnyiszálni, mert még az is le van szarva, hanem egyszerűen csak én úgy érzem, hogy ez egy olyasfajta kiégés volt, amikor az embernek magával kellett inkább foglalkoznia. Tehát újra össze kellett raknom magam. Ebben benne volt azért az is, hogy ott történt egy olyan szituáció, egy folyamat, nem is tudom, hogy fogalmazzam, amikor úgymond kifogyott az üzemanyag az autómból, ami vitt előre. Tehát ezt úgy hívják, hogy ugye ez az egónak az akarása volt. Tehát ugye amikor ilyen felületes dolgok érdekeltek, a céljaim is ilyenek voltak, stb. És hát ugye beszéltél arról, hogy mit az egónak az erőszakmentes, vagy az erőszakmentes érdekérvényesítés, előtte én inkább az erőszakos érdekérvényesítésbe hittem, és hát ez a valaki azt mondta, hogy lehetetlen, akkor már csak az és ez a fog meg a söröm, majd én megmutatom. És ugye elkezdtük ezeket a dolgokat, ugye traumákat feldolgozni, elkezdtük ezeket úgy piszkálgatni, úgy kiszedegetni és úgy éreztem, mintha kirúgták volna alólam a lábam, és akkor hát ha már itt vagyok a földön, akkor már egy kicsit pihengessünk itt meg, akkor már ne álljunk fel rögtön, és hát ez volt egy 5-6 hónap nagyságrendje, amikor tényleg az a beleestél a szarosverembe, és akkor egy kicsit akkor dagonyázzál benne, mert nem lehet állandóan tökéletesen tiszta. Úgyhogy ebben a dagonyázásban én azt gondolom, jobban jöttem elő. Azt gondolom, hogy, és itt megint a külső visszajelzésekre alapozva, itt azért sok minden változott bennem, rajtam, körülöttem, és hát azóta megint azt érzem, hogy ahogy te fogalmaztad, hogy flowban vagyok. Tehát, hogy megyek előre, és megint könnyű, hogy felfeküdtem az áramlatra, már nem a szaros gödörben, abból kimásztam, hogy lefülöttem, köszönöm, jól vagyok, de kellenek, tehát, hogy nem lehetsz mindig a csúcson, mert az kurva fárasztó. Hát de alapvetően egyébként ha valaki azt mondja, az önismeret az nem fáj, az hazudik. Szerintem ahhoz, hogy valaki megismerje önmagát, ahhoz igenis le kell menni azokba a bugyrokba. Mert hogy a lényeg ott van, azokban elrejtve. Persze. És a tudatalatti olyan működési normákat tud előhozni az emberekből, ami megmagyarázhatatlan. És onnan lehet ezeket egyébként nagyon jól felismerni, ezeket a tudatalatti működéseket, amikor egy kicsit, hogyha kijössz abból az energiából, ami történik, te se érted, hogy miért így reagáltál. Na akkor az egy tuti, hogy egy tudatalatti program volt, ami bekapcsolt. Na erre kell a tudatosság, arra, hogy gyakorlatilag ugye ezeket egy önvizsgálatot tartsál, hogy ezt észrevedd. Az emberek nagy többség ezt nem csinál meg, mi az önismeretet egy ilyen múló divathóbortnak gondolja, és amikor egyszerűen rossz állapotba kerül, ugye
csúszik lefelé ugye a lejtőn, tehát ugye a személyiség ugye 3 szintű, ugye mentális, asztrális, testi szint, ugye csúszik le, ugye már csak érzelmekből dönt, gondolkodik, stb. Aztán már megjelennek a testi tünetek, akkor ez képtelen erre az önvizsgálatra. És ugye a nyugalmat meg pont az adja, hogy ezeket felismert. Tehát ugyanúgy el fogod követni ezeket a dolgokat, ha csak azt a tudatalatti programot ki nem gyepálod, de nem mindegy, hogy ezt elfogadod, hogy, és ugye fenne hangoztatod össze social médiába, hogy hát én ilyen vagyok, és kész, és fogadj el ilyennek. Tehát ez megint egy mekkora baromság. Vagy azt mondod, hogy oké, itt most volt egy olyan reakció, amit nem értek, és ez honnan jött, miből van, gyerekkoromból jön-e, generációs, transgenerációs mintákból, stb., hogy miért úgy reagálok. Megérkeztünk, ez az én egyik kedvenc témám. Ezek az ismétlődő minták. Hát ezt beszéltük meg szívben, ne is. Nem. Köszi, hogy így felvezette. Igen, alapvetően ez egy tényleg nagyon fájdalmas része, én azt gondolom, a tudatosságnak, amikor ezen én azt gondolom, hogy mindannyian végigmentünk, vagy túl vagyunk ezen a részén, vagy legalábbis egy részén, amit eddig felismertünk, hogy mi az, ami a miénk, mi az, amit kaptunk, mi az, amit átvállaltunk ezekből a sorsokból, mintákból, programokból. Ez egy szép dolog. Én ezen nagyon szeretek foglalkozni. A másik, amivel szintén, amikor igazából már a tested kiabál különböző betegségek formájában, hogy igenis tegyél már valamit magadért, vedd már észre, hogy valami, amit csinálsz, az nem jó. Ez nagyon érdekes, és hogyha ezeket így tudatosan kezded felismerni, és átfordítod, és azt így békésen azt mondod, hogy ez is te vagy, akkor szerintem az már egy olyan mértékű nyugalmat ad, ami nem csak benned születik meg, hanem most már a környezeted is fogja ezeket a jeleket, és egyre érdeklődőbb lesz a környezeted is ezzel kapcsolatban. Csak egyetlen egy közbeszúrás, hogy erről a nyugalomról beszéltem, mint ami nálam azt jelenti, hogy vagy az én olvasatom, hogy amikor egyensúlyban vagy. A saját egyensúlyodban. Igen. Zsuzsi? Igen, nagyon sokan akkor indulnak csak el az önismeret felé, amikor már nagyon fáj valami. Az önismeret is fáj, viszont garantáltan hoz egy olyan minőségi megújulást, ami után egy olyan stabil személyiség tud kifejlődni, és tök mindegy, hogy hány éves az ember, hogy 30, 40, 50, 60 évesen kezdi el az önismeretet, és kezd el magával foglalkozni azokkal a kérdésekkel, hogy miért gondolkodom így, miért érzek így, miért reagálok így, miért ugyanúgy reagálok. Hogyha megnézzük az életünket, ciklikusságban, tehát szinte évről évre ugyanazokon a lelki periódusokon megy végig az ember, addig, amíg nem kezd el tudatosan élni. Ez nem csak ciklikusan, hanem hogy igazából, hogyha megnézi, és akkor most egy kicsit itt az üzleti világhoz is fűzzünk rá, hogy az otthonunkban is hasonló szituációkban vannak, csak más szereplőkkel, mint amit mondjuk az üzletben tapasztalod. Az életben is tapasztalod ugyanazokat a köröket, igen. Csak mások az üzleti szereplők Hát én most konkrétan arra gondolok, hogy mondjuk ugye nekünk 4 gyerkőc van, és mondjuk a velük való kommunikáció, az otthoni kommunikáció az egy az egyben a cégnél is megjelenik. A munkavállalóinkkal, a megbízóinkkal, ott is ugye megvannak ezek a szerepek, és ugyanazok az analógiák futnak itt is, ott is. És nyilván ez már egy elég erőteljes jel, hogy itt valamiben változtatni kell. Tehát itt, és akkor lehet, hogy ha megyek tovább, akkor lehet, hogy a baráti kapcsolataimban is fel fogom vélni ugyanazt a mintázatot. És akkor innentől kezdve nem azt kell mondani, hogy oké, hát akkor tényleg csak ilyen emberek vesznek körül, akik miatt én ezt érzem, hanem akkor itt már kell kezdeni azon gondolkodni, hogy de miért érzem én így? Vagy mi is, tehát hogy ez az egész belőlem indul ki. És ami nagyon fontos, hogy amikor az ember ezeket a kérdéseket elkezdi föltenni magának, és nem kapja meg a válaszokat, akkor merjen segítséget kérni.
mindegy, hogy merre, de valamerre induljon el segítséget kérni. Mert senki sem születik úgy, hogy Minden tud. minden tud. Mert akkor Csak kevesen vagyunk ilyenek. Igen, Gábort kivéve. Mert akkor nem születnénk ugye újjá. Tehát akkor nem születnénk le. Mindig azért jövünk, hogy tanuljunk, vagy fejlődjünk. És a segítségkérés az tényleg bármilyen úton, módon csak induljon el az ember. Én mindenkinek ezt szoktam javasolni. Hát erre szoktam mondani ezt a metaforát, hogy mindegy, hogy merre, de indulj el. Mert ha nem indulsz, akkor leülsz oda az óda, és átesnek rajtad mások, amit te fájdalmasan úgy érzed, hogy beléd rúgnak. Közben nem, te ülsz, basszus, álljál már föl, húzzál már francba. Valamerre, bármerre. Hát igazából ez a nincsen jó vagy rossz döntés, csak nem döntés van. És ugye igazából lehet, hogy időközben azt fogod mondani, hogy lehet, hogy máshogy kellett volna dönteni, de ha viszont nem döntöttél volna abban a pillanatban, és az univerzum, vagy akárhogy is hívjuk, eldönti helyetted, na az az igazán kiszolgáltatott helyzet. Hát beszélgess csak ilyen áldozati szerepben levő emberekkel, gyakorlatilag előbb-utóbb felteszed magadnak a kérdést, és hogyha kellőképpen türelmetlen vagy, akkor nekik is felteszed a kérdést, hogy de hát figyelj csak, hát egy csomó döntést nem hoztál meg, miért csodálkozol? Miért érzed úgy, hogy mindenki beléd rúg, hát ott ülsz a földön, bassza meg. Tehát, hogy hozd meg a döntéseket, hogy fölállsz, elindulsz, kiállsz magadért, megcsinálod, stb. Tehát, hogy ez ugyanaz a kép. Hát az az igazság, hogy az önismerettel jön az is, hogy igenis felelősséget kell, hogy vállalj. Felelősséget kell, hogy vállaljunk az életünkért, és nem lehet már tovább mindenki mást hibáztatni. Nem, a te életedért te vagy felelős. Az én életemért meg én. Hát volt egy ilyen régi történet is, amikor ugye volt egy ilyen Amerikában természetesen, hol máshol, vagy brit tudósok, vagy amerikai történetek vannak csak. Ugye egy halálra ítélt, aki nem tudom, alkoholista volt, drogos, és nem tudom, megölt egy pár embert, és ugye ott a síralomházba, és egy újságíró szagot kapott, hogy van 2 felnőtt gyereke, és akkor megkereste az egyiket. És hát ő ugyanilyen alkoholista, drogos volt, lopásokból élt, stb. És akkor elmesélt az élettörténet, hogy ilyen apja volt, ezt a mintát látta, és végén feltette azt a kérdést, hogy hát ilyen háttérre hogyan lehettem volna más, mint ami most vagyok. És megkerestem a másikat is, a másik testvért, aki egy köztiszteletben álló ügyvéd volt, elmondta, hogy keveredett ki ebből az egész kóros szülői háttérből, hogyan rakta rendbe magát, önmagát, az életét, hogy vált tiszteletbeli polgár, vagy nagyon köztiszteletben álló családos ember, és stb. És ő ugyanazt a mondatot mondta a végén. Hogy ezzel a háttérrel hogyan lehettem volna más, mint én most vagyok. Tehát a döntés a tiéd. Tehát bárki bármit mondhat, hogy fú, milyen háttérrel, és ő nem, hát a szülei a hibások, stb. De a döntés ugyanúgy ott van az emberben, hogy hát akkor lépjél tovább. A szüleiddel való kapcsolatot rendez, akár élők, akár holtak. Itt most nem szellemidézésre gondolok, hanem hogy ezt le kell tenni, ezt a csomagot. Ők rádagadtak különböző dolgokat, de ezt neked nem muszáj tovább vinned. Az bármikor lerakhatod, bármikor élhetsz máshogy, bármikor dönthetsz máshogy, bármikor viselkedhetsz máshogy, és ez megint visszatérünk ugye az előző témára, hogy ezek például a szülőktől hozott tudatati programok, ugyanúgy viselkedek, ugyanazok a hibákat követem, ugyanazokat a fasságokat, ugyanazokat a szaros ösvényeket taposom, és csodálkozom, hogy ugyanolyan szar életem van, vagy most bocsánat, vagy szar, vagy nem szar, de hogy ugyanolyan életem van. És nem tudok kitörni a dobozba. Hát hogyan? Ugyanúgy, mint amikor azt mondják, hogy is van ez a mondás, múltkor hallottam egy ilyen életmódgurútól, hogy nincsenek gyakorlatilag örökölt betegségek, csak örökölt szokások. Uh-huh. És ugyanúgy táplálkozunk, ugyanúgy élünk, ugyanúgy stresszelünk, stb. Akkor persze, hogy ugyanazok a betegségek alakulnak ki. Engem az érdekelne, vagy üzleti szempontból, hogy nálatok milyen észrevehető különbség van, illetve az első kérdés, hogy voltatok-e nem tudatos cégvezetők, és amikor nem tudatos cégvezetők voltatok, az milyen volt, és a tudatos cégvezetés. Tehát a kettőnek az összehasonlítása, hogy mi más, mi könnyebb, mi nehezebb, mi egyértelműbb.
Én azt gondolom, hogy én a magam nevében, hogy voltam, és a intuícióm és a szaktudásom, mert ugye én közgazdász vagyok, és abból adódóan ugye van némi rálátásom itt a céges dolgokra, a tanulmányaimból adódóan, azok elvittek egy bizonyos pontig, és azt hiszem ez 2021 volt az első olyan forduló pont, amikor nálunk a cégnél több kulcsembernek gondolt ember felmondott. És nekünk az volt az a pont, amikor úgy elgondolt. Tehát az elsőnél jó, hát Covid után ugye senki nem volt jó mentális állapotban, azért a kiégés az szerintem akkor került így be a köztudatba, hogy ez létező dolog, mert ugye ez is egy olyan dolog volt, mint a depresszió, hogy hát én biztos nem, tehát hogy az is egy ilyen misztifikált, hű, de nagyon rossz, mindenki mással előfordulhat, de velem nem. A kiégés az szintén ilyen volt. Én bátran kimerem jelenteni, hogy az én önismeretem az egy ilyen kiégési folyamatnak az eredménye, amikor mertem segítséget kérni. Tehát láttam, hogy valami nincsen rendben, és az a Covid után volt, amikor otthon maradtam a kisgyerekekkel, dolgoznom kellett, a cég megélhetése volt kérdés, a gyerekek ott voltak a nyakamon, picik voltak, folyamatosan kellett volna velük is foglalkozni. Közben a háztartás szaladt. Igazából mindenből azt éreztem, hogy semmit nem tudok csinálni, de semmit nem tudok teljesíteni. És akkor segítséget kértem, és meg is kaptam. Igazából, mert hogy jöttek azok az emberek, akik segítettek. És jöttek én rengeteget olvastam. Ott azt érezted, hogy kiesett addig azt érezted, hogy irányítod az életedet? Hát igen, én azért erősen kontrollmániás voltam. Abban az illúzióban éltem, hogy igen, irányítom az én életemet is, illetve családanyaként azért elég sok mindenkit, meg cégvezetőként sok mindenkinek az életét. És amikor rájöttél, hogy az irányítást elveszítetted, akkor jött ez az összeomlás? Vagy rájöttél egyáltalán, vagy csak azt érezted, hogy... Nem, már nem akartam irányítani. Inkább az volt, hogy nem akartam mindenki helyett én a felelősséget vállalni. Mindenért én felelni. És akkor ilyen nagyon banális dolgokon kezdett el kattogni az agyam, akkor elkezdtem olvasni, és akkor faltam a könyveket. Bizonyos témákban most így azt gondolom, hogy az én szempontomból most akkor nagyon fontos volt, hogy milyen témában kezdtem el érdeklődni és olvasni, de most így a nagy közönségnek teljesen mindegy. És jöttek a segítők, jöttek a megoldások, jöttek a témák, és egyre jobban éreztem magam. És egyre magabiztosabb voltam, és kezdtem visszaállni a normál kerékvágásba. És akkor ugye eljött az a pont, hogy tehát ha nálam ez előfordult, akkor miért ne fordulhatott volna a környezetemben is elő az emberekkel, a munkavállalóinkkal, vagy a partnereinkkel. És persze az elején még az egyszer azt mondja az ember, hogyha egy ilyen történik vele, hogy akkor biztos az ő baja, de amikor már a harmadik ember is feláll, akkor már ugye elkezdett gondolkozni, hát akkor lehet, hogy ott azért ezen az oldalon is kéne valamit keresgetni, hogy mi lehet. És akkor ugye mi a férjemmel ketten vezetjük a céget, és akkor mondtuk, hogy hát jó, hát akkor itt most alapjaiban kell valamit változtatni. Egyrészt ugye nekünk volt egy kis családias cégünk, családi hangulatban, szokások alapján irányítottuk, intuícióból, illetve valamennyi tudással, amit az évek alatt összeszedtünk. De aztán itt fel kellett ismernünk, hogy ez most már nem egy garázscég, nem egy kis családi vállalkozás, hanem itt igenis van felelősség, tehát hogy abban van a felelősségünk, hogy ezeket a rendszereket megteremtsük, hogy ezt a céget úgy felépítsük, hogy tudjon működni.
Tehát, hogy már nem viszi tovább az a lendület, ami eddig volt. A világ is változott, mi is változtunk. És akkor itt lépett be a tudatosságnak. Igen. És akkor igazából ugye pont ebben, amikor elhatároztunk, azt hiszem 22 eleje volt, hogy akkor már igenis beleállunk a szervezetfejlesztésbe, és akkor elkezdtünk csoportos coaching, tehát hogy egyéni coachingra is, illetve a csapatunkat is elkezdtük coachingolni. Aztán utána találkoztam azon a nyáron a Gáborral, és az egy nagyon érdekes találkozás volt, mert nem tudom, mi volt a hívószó. Én mentem el egyedül, volt egy ilyen egynapos konferenciája, ahonnan igazából úgy jöttem haza, hogy szerintem megvan az emberünk, teljesen úgy gondolkodik, mint mi, szerintem fogunk tudni együttműködni. És érdekes volt, mert az első találkozás, amikor 3 találkoztunk, akkor én teljesen meg voltam erről győződve, a Tamás ő kevésbé, és próbára is tette a Gábort. Aztán igazán úgy volt vele, hogy hát, hogyha én azt mondom, hogy jó, akkor menjünk, akkor belemegy, aztán legfeljebb azt mondja, hogy ugye megmondtam. Ugye te hibád. Igen, tehát ő a bölcs uralkodó, aki hagy aztán utána. De, és akkor igazából ugye a mi utunk az ott kezdődött. Gábor nagyon-nagyon sokat segített minket abban, a folyamatban, ami még mindig keményen tart. És igazából szerintem ennek sincsen soha vége, hogy elkezdjük rendszerbe pakolni a cégünket, hogy ne szokásjogok alapján működjön, meg hogy eddig így csináltuk, meg eddig így működött. Mert igazából egyébként a 2023-as év az bebizonyította, hogy semmi nem működik úgy, ahogy eddig működött. Tehát én nem tudom, de tudom, mert ismerek titeket, de tudom nagyon jó, hogy a 2023-as év az nem csak nálatok, hanem úgy legalábbis a mi környezetünkben, úgy általánosságban elmondható, hogy az összes olyan dolgunk, tehát hogy mindent le kellett pakolnunk, amivel nincsen dolgunk, vagy nem szolgál minket a továbbiakban. Ami nem szolgálja az utunkat, ami nem szolgálja a fejlődésünket. És eddig az univerzum, vagy nevezzük ki minek szeretné, tehát, hogy eddig csak így finoman odaadogatta, hogy akkor jó, akkor ezt jó lenne, ha letennéd. Most 23-ban ezt így, amit eddig nem oldottál meg, azt így csőstől kaptad. És nem volt más választásod, mint hogy most igenis, ezt most itt le kell rakni, mert különben nem tudsz tovább menni. Oké, szóval nálad a tudatosságot kezdődött lényegében, amikor már azt mondtad, hogy nem tudsz, és nem is akarsz ennyi mindent irányítani. Igen. És nálad, Gábor, volt nem tudatos cégvezetés? Hogyne. Kicsit nagyobb egóval, mint most esetleg? Hát ez egy igen diplomatikus kifejezés volt, fogalmazunk úgy. Tehát én azt szoktam mondani az előadásaimon, hogy én minden hibát elkövettem, amit cégvezető már elkövethet, tehát hogy ha elkezded mondani, hogy mi a probléma, én már tudom a választ. Tehát ez most egy kicsit ilyen nagyképűen fog hangozni, én mindig azt mondom, hogy hasonlóan más dolgokhoz, ugye az van egy szakmai büszkeség, meg van a nagyképűség, mindenki eldöntő, hogy éppen ez melyik. Annak idején, amikor ugye cégeket vezettem, akkor nagyon-nagyon ilyen érzésből történt. Én véletlenül csöppentem bele, egy nagyon kedves barátom megkeresett, és mondta, hogy nincs kedve egy éttermet vezetni. Hát mondom, de miért ne lenne? Hát igazából csak a vendéglátáshoz nem értettem, nem vezettem embereket, tehát amúgy tökéletesen alkalmas voltam erre a feladatra. És mondta, hogy jó, hát majd belejössz. Mondta, és melyik étterem az? Hát azt mondja, az ott né. Hát mondom, az egy kultúrház. Azt mondja, hát ott lesz. Ja, hogy még nincs is kész? Nem, abban is segíteni kéne, hogy megépüljön. Tehát, hogy és innentől kezdve egy ilyen projektmenedzser, üzletvezető, főtárgyaló, minden ugye egyszerre. Tehát az egy nagyon termékeny és nagyon vad időszak volt. Ugye a nulláról egy 160 fős éttermet fölépíteni, aztán embereket kiválasztani, vezetni, irányítani, befordítani a sarkon, amikor láttad, hogy szembe ott azért elég vastag az a fal. Hát, na mindegy, szóval innen indult az egész, és hát rá kellett jönnöm elég hamar, hogy ez gyárilag nem megy nekem.
Tehát én alkalmazotti családban nőttem föl, ugye ilyen szülői mintákat láttam, ugye minden hónap elején jött a fizetés, aztán amikor nem tudtam magamnak fizetést adni, akkor elindult a pánik, ugye feltettem az Éhen halunk lemezt, és még játszottam egy pár kört rajta. Aztán rájöttem, szintén ugyanez a barátom, aki arra félökött, hogy na, akkor most legyél vezető, irányítsd ezt a vállalkozást. Őtőle kaptam az első menedzser könyveket, tehát én nagyon hálás vagyok neki, és igazából innen indult el azt mondjam, hogy a tudatosságnak az első szintje. Elkezdtem ugye ezeket a menedzser könyveket olvasgatni, aztán mivel ezek teljesen másról szóltak, mint amit eddig tanultam ugye az iskolai keretek között, ezért én is elkezdtem falni ezeket, és hát aki olvasott amerikai menedzserirodalmat, vagy ezt az amerikai típusú menedzsert, az pontosan tudja, hogy célok, eredmények, csak az számít, akkor vagy ember, hogyha tudod ezeket, és azt szerint élsz, és arra felé haladsz, és stb. Hát az, hogy ez nem a magyar népléleknek szól, az már csak egy ilyen apró kis szösszenet így zárójelben, de ez megint egy külön téma. A lényeg, hogy tudatosan elindultam, tehát elkezdtem tervezni, elkezdtem ugye foglalkozni ezekkel, ugye tudatosan fölépíteni a vállalkozásaimat, amikkel vagy a sajátom, vagy megbíztak, a vezetése irányítása, vagy a válságmenedzselésével, de ez a racionális oldala volt a dolgoknak, és rá kellett jönnöm azért elég hamar, tehát 2006-2007 környékén, hogy azért vannak olyan dolgok, és vannak olyan folyamatok, amikre nem vagyunk hatással. Ugye, és ez a klasszikus menedzserirodalom, ez arról szól, hogy mindent kontrollálj, ugye a kontrollmánia, nekem is onnan gyökerezik, hogy a kontrollmániám, a versenyszellemem, ez a bizonyítási kényszerem, stb. Nem, ez gyerekkorban. Hagyd már meg ezt a hitemet. Nem, gyerekkorban persze én voltam kisebbik gyerek, tehát a bátyám mindenképpen állandó versengésben éltünk, tehát akár akartuk, akár nem, fizikálisan ezért bunyóztunk, versenyeztünk, futottunk, stb. Tehát ez a természetes dolgokat, de mivel ugye ezeket nem, tehát ott azért voltak sérülések, biztos, hogy ez ugye rápakolt erre a dologra, de akkor inkább úgy fogalmaznám, hogy amikor verseny szférába helyezkedtem a gazdasági életbe, akkor ez felerősödött. Tehát ez olyan volt, mint lángszóróval tüzet oltani, tehát marha fasza és hatékony. És hát innen indult ez az egész, és hát én azt gondoltam, hogy tök tudatos vagyok, ellenőrzöm a dolgokat, csinálom a dolgokat, de mégis bennem is elindultak folyamatok, olyanok, amiket nem tudtam megmagyarázni, és ez zavart. Belőlem is kijöttek olyan dolgok, amiket néha én is megrémültem. Tehát ez a miért üvöltek én itt felhangon ez a szerencsétlennel, aki igaz, hogy nagyon súlyos hibát követett el, de hát csak tudáshiány, információhiány, stb. Tehát, hogy... És akkor mindent megtett, amit tőle tellett. Még az sem biztos, tehát azért ott volt azért szándékosság is, vagy lustaság, tehát mert ha valaki elcsesz valamit, de... Akkor amire képes volt. Igen. És mi volt a pont, ahol azt érezted, hogy valami más kell? Hol jött a tudatosság? Honnantól mondod azt, vagy mi volt az a fordulópont, amikor nem vakmerőségből és céltudatosságból, hanem tudatos irányítással. Ez egy hosszú folyamat eredménye volt. Aha, tehát az első... Nem egy pont? Nem. A kezdőpontot azt meg lehet határozni, de az csak a folyamatnak az eleje volt, ez egy másik szín. Nem azt mondom, hogy második, mert itt nincs jobb vagy rosszabb, itt egy másik, ugye, mint a nézőpontoknál is. Tehát itt egy másik nézőpontot kezdtem keresgélni, amikor az első vállásom közben voltam, és közben egy 300 milliós céget irányítottam, 24 alkalmazottal, több telephely az országban, de válságmenedzser voltam, tehát úgy hívtak oda, hogy hát te 300 milliós a cégéves forgalom, és van 270 millió veszteség még így pluszban, tehát hogy minden fasz, csak süllyed a hajó, de nagyon. Tehát, hogy már így áll a Titanic, de akkor Gábriska akkor kormányozza tovább. Ezt lefaragtam egy év alatt ugye 70 millióra, tehát az is egy sziszifuszi munka volt, de az is csak ugye az óriási munkabírás,
ez a fog meg a söröm, majd én megcsinálom típusú, ugye a gőgös ego. Igen, ez a gőgös ego, tehát a rossz ego, ugye mint a koleszterin is van rossz meg jó, bár nem tudom mit jelenteni, de jól hangzik. És igazából onnan indult el, hogy oké, én csinálom a dolgomat, vannak eredmények, de attól még nem vagyok jól. És ezt nem tudtam kezelni. Ezt kevesen tudták a cégnél. Tehát ezt nem volt előazonos. Igen. Tehát, hogy csináltam a dolgom, volt eredménye, de mégis nem éreztem jól magam, mert közben ugye volt egy lelkiválságom, ott azért a férfiasságom, az apaságom, ugye minden sérült, tehát a vagyonom is többek között, tehát, hogy illetve amikre azt gondoltam még akkor, hogy az enyém. És igazából ott rájöttem, hogy itt ezen változtatnom kell, mert különben fejest ugrok valami olyan válságba, lelki válságba, amit nem akarok. Oké, tehát akkor nálad egy hosszabb folyamat volt ez lényegében. Viszont időben meg vagyunk. Hű. És hát ez gyorsan elpörgött. Tehát, hogy igazából ugye most arról beszéltünk, hogy a spiritualitást így kimondani, hogy mindenkinek az életében jelen van. És cégvezetőként is tudatosan, spirituálisan hely tudunk állni, az nem egy mumus. Tehát szerintem ez egy nagyon jó hozadéka is, hogy igazából ennek a előadássorozatnak igazából az lenne a célja, hogy ezt mással is megismertessük, hogy itt nem vuduzás van, nem varázslás van, hanem egész egyszerűen csak használjuk azt a tudást, amit így az évek alatt magunkba szívtunk, és használjuk azokat az eszközöket, amik igenis segítenek abban, hogy sikeresen és nagyobb békével, önmagunkkal összhangban tudjuk tenni a dolgunkat, amit kell. Ez az egyik. A másik az, hogy az ego sem egy olyan mumus, akit mindenáron ki kell, hogy nyírjunk, mert hogy az nem jó nekünk, mert igenis van az a gőg nélküli ego, aki a barátunk, aki meg fogja mondani, hogy hol van a mi határunk, és ez az időszak, ez nagyon-nagyon jó arra, hogy ezeket a határokat ki tudjuk jelölni, és hogyha ezt sikerül erőszakmentesen megtennünk, békével, megértve a másik felet, és elmondva a mi álláspontunkat a másik félnek, mert ha ő is megérti, hogy nekünk mi a célunk ezzel, akkor ő is könnyebben fogja befogadni. Akkor az már egy nagyon nagy nyereség. Ha azt mondjuk, hogy ez az időszakban senki ne lepődjön, és ne vegye magára, hogyha az utolsó pillanatokban mondanak le fontosnak vélt dolgokat, ezt se vegye magára, mert hogy ez is benne van a térben, és a jelenlegi időben. Ez az év március 20-tól, vagy 21-től a napéve lesz. Tehát, hogy igenis, az én, az központban kell, hogy legyen. És igenis, meg kell határoznunk, hogy kik vagyunk mi, és hol vannak a határaink. És szerintem ez egy nagyon-nagyon nagy feladat mindenkinek. És akkor a következő beszélgetésnek lehet ez a felkonfja talán, hogy hol kezdődik az egészséges én, és az egóval folytatni, kifejezetten az egó témával folytatni talán a következő beszélgetést. Meglátjuk, mit dobog év. Oké. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, köszönöm szépen, hogy egy ilyen jót beszélgettünk, öröm veletek mindig. Köszönjük mi is. Köszönöm, sziasztok!